majd utólag át fogom küldeni a kis köcsög. De... Te mozogsz. Én tartom. Nem, te mozogsz. Nézd meg, hogy mennyire döltöd el a képernyőt. Akkor is úgy fogod tartani, néz ki. Akkor így. Maradnál egy helybe, csend meg. Segít berúgok. De hát tényleg te viszed el. Nem bírom egyenesebben tartani, sajnálom. Ezt az aranyházadat mutatod? Igen, konkrétan. Gyémánt arany, gyémánt arany. Fém. Kutya fejességem van, mit ad is ki. Szuper. Hagyd már abba. Nem már. Sírni fogok. Sírni fogok. Mozog a fejed. Miért mozog a fejed? Úgy látszik, nehéz a seggem neki. Nem ide a fejemre köszönöm. Lecsúsztam róla, most már csak a lába van alatta. Kihúzta ezt is ügyes kutyát. Mi. Mit adok ki? Nem elad még. Mindjárt. Be kéne bizonyítani, hogy vannak szörnyek is. Áú. Meg ugye ott van a reaktor. Mr. Reaktor. Hát Mr. Reaktor. Szörnyed nincs is. De ott volt vagy két zombi. Azt már felvette.